Most már forog, ugye? Igen. Jó van, oké. Na, kezdjük. Jaj. Na, erre nem számítottam. Hello, Fekete Zsombor vagyok, ez pedig itt a Level Up, és egészen konkrétan a Function Party-ra érkeztünk, kis soroksára, miután nagyon-nagyon sokat tekerektünk, sőt néhány kisebb közlekedési szabályt is megszegtünk, lévén nem nagyon találtuk meg az egyenes, nem tudtuk azt, hogy hova kell konkrétan jönni. Megérkeztünk most ide, de még nem toppantunk be, még nem tértünk be, még egy picikét itt kívülről kémlelünk, nézzünk körül, hogy vajon érdemes-e, hát érdemesnek érdemes, csak hogy igazából bemerjünk-e menni, mert hát itt eléggé sok kemény vonalas programozó és demo színer található, akiktől, mint azt a korábbi adásainkban már megtudtuk, nem kell félni, úgyhogy most szerintem már is behatolunk az Objektumba. Pedro, gyere, kövess! Lássuk, itt most úgy tűnik, hogy itt megkezdődtek ugye a kompók, megkezdődtek a versenyek. A délután folyamán egyébként mindenféle előadások voltak, amiről majd ki fogjuk jól kérdezni a szervezőket, de most már egészen konkrétan itt ez a versenyeknek az ideje, és hát rengetegenek ide, hogy aztán, hogy ide jönnek-e vagy sem, azt nem tudom. Itt különféle fiatalok, idősebbek áldogáltak már, és hát meg is jegyezte Pedro, hogy hát eléggé vészjósló, ahogyan itt az őszben állnak és beszélgetnek, kiszogatnak, de már meg is érkeztünk, és valószínűleg minden jóra fordul, amint be fogunk térni. Szóval most kicsit gerilla módon most behatolunk az Objektumba, itt minket senki nem vár, igazából nem tudják, hogy mi fog történni, amikor most ide bejövünk, és mindenkit jól letámadunk. Itt egyébként, hogyha jól látom, akkor boros kólának látszó, de leginkább kólának látszó borra, vagy borraláknak látszó kólával ott egy hölgy és két úr, fényképezőgéppel talán ők is a sajtó emberei. Üdvözlettem, uraim! Jöttünk erre a partira, mit kell igazából tenni, hogy az ember ide behatolhasson az Objektumba? Hogy? Lánynak kell lennie, hogy 2500 forintot fizetnél. Hát az végül is megoldható. Nem, maradnánk szerintem a 2500. Mi VIP-k vagyunk, köszönjük szépen. De jó ez a kis izé, még ilyet is lehet lájmolni, tényleg? De jó, nagyon jó. Pedro, te is kérsz egy ilyet? Titkos szponzortól. Egyébként én sejtem, hogy ki az illető. Nem mondjuk ki azt a nevet. Egyébként tőle van szerintem ez is, csak úgy mondom. Tehát ez itt a reklám helye, ugye itt ez a I Believe Video Game Culture Level Up, ez is ugye attól az úriembertől van, valószínűleg mint ez. Hát mert ilyeneket igazából ők nem tudnak nyomni szerintem, bár lehet, hogy tudnak. Nem bántom az zoomot. Hogy? Nem bántom az zoomot, nem mondok semmit. Nem bántott senkit. Oké, rendben, akkor most egy picit eligazítotok egyébként, hogy már érdemes indulnunk? Be az ajtóm. Aha, oké, tehát a legjobb az egyenes út, minden esetre ezt a function kitűzőt. Mit csinálni? Be akartok rúgni a kerthelységben. Ja, nem igazából. Nem, ilyesmit soha nem szoktunk egyébként csinálni. Köszöntem szépen, és akkor most mindjárt bejebb is állunk. Itt rengetegen vannak egyébként érdekes módon, és most mindjárt be is nézünk abba a helyiségbe, ahová az előbb ugye az ablakon keresztül már bekukucskáltunk. Igen, itt, hogyha jól látom, itt amit látszik, ugye Function Graphics Compo is over, tehát hogyha oda nézzünk egy picit, akkor itt látszik, hogy éppen most ért véget egy ugye verseny, amiről nagyon szépen lemaradtunk. Egyébként itt a Graphics Compo-ról annyit kell tudni, hogy itt különféle, ebből se jól emlékszem, akkor kétféle versenyszám volt, de mindjárt kerítünk valaki rendezőt, aki szervezőt, aki ezt az egész dolgot el fogja nekünk majd jól mesélni. Egyébként ott, hogyha jól láttam, akkor éppen a Murphyt interjúolja szintén egy tévé. Menjünk egy picikét oda, nézzük meg azt, hogy illik ilyet csinálni, Pedro? Egyébként nem illik, ugye? Nem baj, csináljuk meg annál inkább. No csak egy ismerős. Halihó, szevasztok! Kicsikét beugrottunk, megnézzük azt, hogy mi újság van, jó? És megint ankatot nyomunk, tehát igazából vágatlanul fogunk beszélgetni emberekkel. De ha már itt vagyok, hogy picikét mesélsz nekünk, hogy kik azok a tévék, akik ott vannak? Gyere, beljön! Legjobb tudomásom szerint még az RTL nevezetű televíziós társaság, de aztán mennyi az igaz belőle, passz. Hogy? Volt meg itt más ember is. Voltak itt mások és tévések? Valaki így vett fel, interjút csinált, igen. Hát tehát nem jöttünk legelőbb, de nem baj, mi maradunk legtovább. És hát nézzük meg azt, hogy itt most a Murphyvel mit csinálnak. Szerintem álljunk oda szépen a háttérbe. Bekapcsoltad a fényt, úgy csak azért is, hogy belekontaktkodjuk a másik tévének a munkájába. Azt hiszem, hogy ezen megy az abszolút vágatlanba. Szerintem ezt lehet, hogy le kéne kapcsolni, mert nagyon csúnyán fognak ránk nézni, hogyha itt a Murphyt ugye
kikérdezés közben zavarjuk. Nagyon szépen beszél egyébként, azt kell tudni, hogy a demószín az utóbbi időben az egyre több helyen megfordul már, tehát egyre több olyan televíziós adás van, illetve televízió, rádióadások, újságok mindenfelé, ahol ugye ővelük már lehet találkozni, úgy tűnik, hogy a demószín ismételten fel fog éledni. Közben picikét szerintem nézzünk körül, hogy ki mindenki van még itt. Itt emberkék különféle dolgokat csinálnak, programoznak és ehhez hasonlók. Látszik, hogy mindenki laptoppal, ott egy Bubble Breaker játékkal játszanak, ugye, hogy a játék is képviseltesse magát. Aztán utána, igen, ez úgy néz ki, egy nagyon szép kis grafika, amit látunk, itt valamit 3D-ben készítenek. Gyorsan meg is kérdezzük, hello, megkezdtem, hogy mi az, amit csinált? I'm not really a Hungarian, so I don't really. So in that case, I will switch to English. So what are you doing now? What is what we can see there? Okay, I'm just trying to create a model of a human face. I just started. Well, I'm kind of. My background is a modeler, but I never used to model faces. So I was doing some kind of tutorial just to create, to try and create a model of a human face. So it's for your own pleasure, or will you demonstrate it somewhere? For now it's for my own pleasure, but in the future, when I am used to the technique, we will use it most definitely in our demos. I see. Okay, so you have also attended the Compo, so you are also presenting the demo. No, not over here, because unfortunately we had too little time to finish our demo before we had over here. So we're not presenting anything over here. Okay. So I was not really polite. I did not introduce myself. I'm Zsombor Fekete from the Level Up, and you are? I'm the Bat from Guideline. We're a Dutch demo group, and we tend to visit parties like all over Europe just to see new places and meet new demo sceners from kind of all over the world. And how do you like this party? Well, it's great. The atmosphere is great, and it's kind of difficult for us because we don't speak Hungarian at all. So that makes it kind of difficult. But for the rest, it's like the atmosphere is great. Okay, so have a good time, and thank you for the interview. Thank you. Thank you. I think the people are really great. Actually, I think the people are really nice. Yeah. Well, I hope that because Hungarian people are usually like that. Yeah. No. Actually, no. I have a much better experience here than in general in Hungary. Yeah. How do you know the Hungarian people? So for how long? I've lived here for a year. Yeah. You speak also Hungarian? Kicsit. Kicsit. Where are you from? Holland. Yes. I see. Okay, and did you attend also the demo, the Compo? I entered the freestyle graphics. No, it was a couple of hours ago. Now it seems that here is again a wee Compo. Wow. Okay, so thank you very much. You are your name? Irene. You are also part of the group. Freeloaders. Okay, it was nice to meet you. Közben ki kéne valonnan deríteni, hogy honnan beszélt a Gargaj, mert hogy a Gargajt hallottuk itt, ez egészen biztos. V-Compo. Nagyszerű. Szerintem a V-Compo előtt még gyorsan elkapjuk ezt az úriembert, aki itt mászik fölfelé. Jó napot kívánok, elnézést! Jó helyen járunk itt a Function-en? Táncolni lehet! Táncolni lehet! Oké, mit látunk most? Ha jól látom, akkor V-Compo következik. V-Compo következik, igen, ez egy kis leeresztésnek az egyéb események, az a grafikakompókat láthattuk az előbb, utána pedig következnek az események. Az effektív legjobb kompók, tehát most egy óra múlva, most kezdődik majd a V-Compo egy pár percen belül, és utána jön a Wild, az intro, a demo, tehát a szépsége a partinak, a király kategóriák. Akkor egy picikét mi is fogunk maradni, addig mindesetre elvegyünk a tömegben, megpróbálunk interjúkat készíteni. Köszi szépen! Rendben, sziasztok! Ugye az Anka cím, most nagyon jól megbeszéljük, hogy mi fog történni az elkövetkezendő időben, és szerintem menjünk is rögtön hátra, és nézzük egy picikét körül itt az emberek között, ugye, akik itt különféle programokat készítenek, találjuk meg Murphyt, és kezdődjön végre ugye az a tartalom, amelyet itt most már egy picikét én magam is hiányolok. Egyébként így nagyon tetszik nekem az, hogy talán ezt majd ki fogjuk takarni, de az Anka címben mindenféleképpen be fogjuk mutatni, ugye, hogy itt egy ilyen nagy rakás sör található, ugye, amellyel mint egy dopingolják magukat a demo színerek. Ez egyébként egy roppant egészséges dolog, ugye az ilyen, hogy mondjam, technofil emberekkel kapcsolatban szoktak mindenféle ilyen negatív előítéletek is felmerülni, hogy hát van, aki ezt azt szed. Nem kérem szépen,
szépen, ezek hamisítatlan, igazi partiarcok, akik ugye sörrel tolják, ez nagyon-nagyon helyes és nagyon-nagyon rendben van. Ott pedig ott van egy Murphy, akit mindjárt el is fogunk kapni végre, mert ugye ő a mi kis guide lightunk, ugye a mi kis jelzőfényünk, de mindjárt gyorsan meg is kérdezzük, hogy mi újság van. Murphy, ne szaladj el, üdvözletem, ha jól sejtem, akkor itt közben egy másik konkurens televízió csatorna már lecsapott rád, mi újság? Igen. Hát erre nem tudom. A mi újságra? Megy a parti. Egyébként most nagyon rossz helyen állunk, majd jól sejtem, akkor itt most igen. Jó, rendben, akkor menjünk odébb. Na, szóval az előbb nagyon meginterjúoltak téged, mesélj, miről kérdeztek? Hát igazából a partiról. Mi ez, kik vannak itt, hogy megy a szavazás? Igazából az alapvető kérdéseket. Nagyon szépen köszönöm a segítséget, szóval akkor mi ez, kik vannak itt és hogy megy a szavazás? Ugye most a Function 2007 nevű demo színpartin vagyunk, ahol fiatal alkotók grafikai, zenei, animációs munkáit mutatják be igazából egymásnak és a közönségnek. Maga a szavazás az abszolút demokratikus módon, a közönség szavaz, és ez alapján alakul ki a sorrend. Készfeltétellel? Van internetes szavazás, illetve szavazócetlés, tehát ki hogy szeret. Hogy szeret. Oké, miről maradtunk le? Jól tudom, akkor délután voltak nagyon klassz előadások itt nálatok. Igen, a korai délutáni órákban voltak két játékfejlesztő stúdió, a Stone Region és a Digital Reality mutatta be elsősorban a grafikai technológiáról szóló előadásait, illetve a Conspiracy nevű demo csapat a saját eszközét demonstrálta. Hát a Conspiracy-tőt ugye ismerhetjük most már, és a Level Up nézői még külön ismerhetik is, mert ugye volt bent Gargaj, és hát a Conspiracy-nek akkor ezek szerint van némi köze a Functionhez, igaz? Igen, ők a szervezők igazából. És akkor most jön a V-Compo, úgyhogy szerintem most egy picikét felfüggesztünk, és meg fogunk keresni a mai nap folyamán. A mindenitnek ide jó erős fénye van ennek a kis drágának, szóval az a lényeg, hogy a V-Compóról kiderült az, hogy V-gépen fognak normál játékot játszani, itt versenyezni az emberek. Általában minden egyes partin van egy kicsikét ugye a régi idők feelingét idézendő, ugye egy kis játékverseny is, mert hogy ugye játékos emberek, homoludánszek, maguk ugye a demo színerek is. Most mindjárt picikét oda megyünk, hogy ha Pedro jön utána, mert rövid porrázra fogtam ugye a észhez, és gyorsan megkérdezem, hogy igazából itt most mire vártok? Hát a V-Compóra. És akkor ti most játszani fogtok gyakorlatilag? Igen. Oké, és milyen játékkal lehet itt játszani? Valószínűleg Wii Sports lesz az. De az Wii Sports az egy igazából standard, azzal mindenki nagyon szívesen játszik, és akkor... Igen. Igazából melyiknek örülnétek, melyik Wii Sports játéknak? Hát ugye azon belül van golf, van tenisz, van box, van... Én azt hiszem... Box. Igen, box. Értem, te? Tenisz. Te pedig inkább teniszeznél. Hát megmondom őszintén, én is inkább teniszeznék, de hát Istenem, ez ugye az alkati kérdés. Jó, rendben. Mit akarok mondani? Igen, gyakoroltatok? Tehát van otthon vítek egyébként sem? Más. Nem, más. Milyen más? PS2 meg PC. Ezek szerint te nagy gamer vagy egyébként, programozni szoktál? Hát, úgy nagyon gyengén. Gyengén? Mit jelent az, hogy gyengén? Hát egy-két ilyen mircet átírtam, de nem valami jól sikerült. Egyébként mennyi idős vagy? 14 éves. És mióta jársz ilyen demoszín partikra? Nem olyan rég, egy-két hónapja, de ez az első ilyen parti. És hogy érzed magad? Tökéletes, nagyon jó. Akkor szóval most megkérdezzük ugye a Profit, ugye, aki már nagyon régóta jár ilyen demoszín partikra, szóval te hogy érzed magad? Szint úgy jól, nagyon jól. Én úgy érzem, hogy most jön össze az a hangulat, hogy a társulat összefor. A tegnapi nap már elkezdődött az egész társulat, de akkor még csak ilyen nagy lézengések voltak, délelőtt folyamán még csak úgy gyüledeztek az emberek. Most lehet azt mondani, hogy szétnézek, és mindenütt emberek vannak, mindenütt ott van az a társaság, aki úgymond jól érzi magát, kialakultak a kis gruppok. Hogy mondjam, nagyon-nagyon hallatszik az, hogy nagyon hangosan és nagyon boldogan vannak emberek, akik viszont, ha jól hallom, akkor külföldi nyelven beszélnek. Így van, ez a Function, ez részben úgy is hirdették, hogy külföldiek is lesznek eléggé nagy számban, úgyhogy erre lehetett számítani. Tehát igazából Soroksára egyik kis művelődési házában egy nagy, ugye külföldiektől terített nemzetközi Function Partit tudtunk most rendezni. Így van. Hát ennek szívből örülök, megmondom egész őszintén, mik a várható programok, tehát igazából mit lehet tudni, azt, hogy meddig tart a parti, hogy szokott ez lenni? Hát a parti rendszeresen csúszások vannak, ugyanis határidők elcsúsznak, és nem sikerül betartani ezt a menetrendet, hát most valahol ilyen
másfél óra, 2 óra, bár nem én vagyok a szervező, tehát nem tudom megmondani pontosan, mi az a megadott menetrend, amiért kéne tartani magunkat. Egy jó 2 órás csúszásra lehet számítani a végén. Tudtál menni egyébként a különféle ilyen demókba? Nem. Ez még nem publikus, az majd ilyen éjfél után lesz, levetítésre kerül. Közben megsikerülünk, mert ugye a Wii-Sportsot bekapcsolták, és szerintem te is elsősorban, úgyhogy sok szerencsét kívánok. Köszönöm. Kéz- és lábtörés mit szoktak ilyenkor? Majd meglátjuk. Oké, rendben. Okay, so who wants to participate in the Wii competition? Not me! Poland versus Hungary! Ötlet. Okay, we'll do that. Poland versus Hungary. So. Ennyi. Nem fért bele, mert csak 16 csapat fért, és már nincs a legjobb 16 között Az izgalmas, hogy az ember hol tud a legjobban összefutni érdekes emberekkel, mint a kocsma helységekben. Itt most egészen konkrétan ugye az alkohol fogyasztó helységében vagyunk, ugye a Function 2007 partinak, ha jól tudom, és neked ez is van valami között. Így van. Most már második éve támogatom a rendezvényt annyival, hogy végül is egy büfét csináltunk, és eléggé jól megy most, le kis kopogom. Elég jól megy, az most gyakorlatilag annak köszönhető, hogy egyrésztről sokan vannak, másrésztről pedig isznak, mint a kefekötő, ha jól gondolom. Így van, meglepően sokan jöttek el idén, még akár tavalyhoz képest is, bár régi időkhöz képest ez egy kisebb létszám, mint mondjuk 10-11 évvel ezelőtt voltak a demószínen belül, de meglepően jó a hangulat. Hát Magyarországon, amikor ez Isten igazából fölfutott, az körülbelül 96-tól mondjuk 2000-ig időszak, és nagyon egyszerű oka volt, hogy a akkori PC-s, nem csak PC-s, bármilyen komputeres magazinok, kiegészítőként fölkerültek ezek a demók, és aki így nézegette, hogy mégis mi van a CD-n, ha már egyszer megvettem az újságot, így adott esetben meglepődéssel vette tudomásul, hogy ez tök jól néz ki. Ez jobban néz ki, mint amivel játszok. Mi ez? Kik ezek? És így lehetett akkoriban belekerülni, és ugye akkor még az internet az kanyarban sem volt igazából, és valahogy olyan szinten ez fölfejlődte magát,
hogy az egyik legendás 96-os partin 1200 ember vett részt, és nagyon sok induló volt. Sőt, éppen ezzel volt a baj, hogy már túl sok induló volt. Tehát 113 zenét végigülni, végighallgatni azért az egy kemény meló volt mind a szervezők részéről, mind inkább a közönség részéről. Itt most kvázi büfézel, de ugyanakkor te is indultál ezeken a partikon. Milyen csapat színeiben, kereteiben, hogy szokás ezt mondani? Én az Exceed színeiben indultam, 96-ban először zenészként próbáltam érvényesülni, klasszikus módon DOS alatti tracker programmal, és hát próbálkoztam, de szerencsére eléggé hamar levontam a konzekvenciát, hogy talán jobb, hogyha nem terrorizálom ezen nagyobb tömeget az én zenéimmel, kicsit brutálisabb jellegű dolog volt ez. És végül is inkább arra adtam fejemet, hogy próbáljak egy olyan csapatot összeszedni, ami azért aztán tud valami meglepőt, különlegeset alkotni, és elég szép sikereket értünk el. Magyarországon is megmérettettünk több rendezvényen, és eléggé sokáig voltunk az a csapat, aki csak első helyeket hozott el, teljesen mindegy, hogy 64 kilobájt vagy demo kategóriában indultunk. Megnyertük az Assembly-t, ami gyakorlatilag a legnagyobb ilyen jellegű rendezvénye maga a demo szín közösségnek. Ez Helsinkiben a Hartwall arénában található meg minden évben augusztus első hetében, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy kb. 4000 ember tombol azon arénában, ahol egyébként jéghoki döntők szoktak lenni. 8x hány méteres kivetítővásznon, és azért ennek van kellőképpen hangulata. Egyértelműen a legkiemelkedőbb hazai csapat most Conspiracy, aki a Function-t is jegyzi, most már immáron az 5. éve. Na ők az a csapat, akiket először mi úgymond a fénypontunkkor, amikor bemutatták a legelső produkciókat, mondjuk még nem is Conspiracy néven, jöttek ők, mint újoncok, és hát nem igazán voltunk jó véleménnyel róluk, de az volt ennek pont szerencsére a nagyon jó eredménye, hogy just is megmutatták, hogy mit szólunk mi bele, hogy ők mit, hol, hogyan, merre akarnak, mi a véleményünk, megmutatták, és az elmúlt 7 év az gyakorlatilag abszolút mértékben a ő sikereiket hozta minden szinten, és elismerésem nekik, mert gyakorlatilag túlléptek rajtunk.
we heard about this party from our friends in Hungary, who we met on other parties in Germany. So we decided to go. It was kind of spontaneous because it was mostly because to see Budapest, and the party was kind of a side effect of this trip, you know. But it's always fun to visit foreign parties and to see how other people behave and how it looks like compared to Polish events. So now you told about comparing to Polish events. How are the Polish events actually? Well, in Poland, demo scene kind of converted into a meeting scene. There are less active groups who do the productions, who compete with each other, but we now focus on the atmosphere, on the relationships, and we're trying to keep our bands together, to not lose the contact, and it's more about the friendship and not about competition now. In a Hungarian demo scene, some parts of the demo scene has been converted to game developers, to programmers. How is it in Poland? Well, it's similar, but most people left Poland. Only a few ones stayed in the country, in the game dev industry, normal jobs. You know. Old scene was about students and people who had a lot of time, but when you are getting older, you are seeking money, and money is not in a demo scene. So you know, you are leaving country, and that's how it looks in Poland. Lots of people really left, and we have not really much people now in country. Right now, did you game with a demo or something? No, it's purely entertainment now. We released to production this year, and this one is really sightseeing of Budapest and just enjoying the party. And how do you like the party? Great. Nagy örömesség. Várjatok, én ezt végig akarom nézni, mert ez most beadott. Veri, jó a karakterkép. Valami biztos be akarod adni a demót? Igen. Hogy tetszik igazából a Function 2007? Gondolom, hogy nem most kezdtél a demo színpartikra járni. Hát mondjuk nem, én 91-ben voltam először demo színpartin. A legutolsó partim egyébként a 2005-ös Function volt, azóta nem is voltam partin. Ez most nagyon jó egyébként, nagyon sokan vannak, ahhoz képest meglepődtem, hogy milyen sokan vannak. Rengeteg olyan emberekkel találkozom, hogy 10 éve nem láttam már őket körülbelül. Nagyon bejön, tök jó, hogy itt lehetek. Te most egyébként adtál le bármilyen produkciót? Hát adtam le produkciót, de igazából ilyen, mondjuk, hogy kamu néven, mert lejöttem tegnap este ide, és nem hoztam semmit, de aztán megjött a kedvem, úgyhogy este hazamentem, és valamit össze kellett rakni. De hát olyan lett egy pár óra alatt, amilyet össze lehet rakni, úgyhogy... Te a kategóriát elárulod? Demo. Sony Londonnál a London Studios, ami a londoni stúdiójuk, ugye mint a neve mutatja. A belsős fejlesztéseknek van egy közös 3D engine-jük, és abban a teamben vagyok, aki ezt csinálja. Magyarán szóval, most csak le szeretném fordítani a nézőknek, te mondjuk esetleg PS3-ra készítesz engine-eket? Igen, PlayStation 3-ra dolgozunk. Engem nagyon foglalkoztat az, hogy vajon a demo színerek hány százaléka köt ki a játékfejlesztésben. Neked erről mi a meglátásod? Hát elég sokan kikötnek, nem tudok neked százalékot mondani, de hát szerintem 20% fölött van, az biztos. Nem csodálkoznék mondjuk egy 40-50 százalékon se, nagyon sokan, főleg a programozók közül egyébként. Mindig elfelejtik megemlíteni, hogy igazából hogy honnan indult. Honnan indult? Szerintem a Commodore-tól. Commodore 64, illetve a Commodore Amigától. Mert igazából ilyen intrókat, ilyen kaliberű intrókat, ezeknek az elődjeit ott láthattuk először. Commodore 64 az a gép, amit úgy jellemezhetünk egyik ismerősemnek a szavaiból kimérten, akit Ratmannak hívnak, hogy a C64 az a gép, aminek minden évben a teljesítmények megkétszerűsödik szoftveresen, ugye. És igazából a hardware az nem támogatja, csak a programozók ilyen ügyesek.
A C64-en nagyon aktív szerintem a szín, Amigán most jelen pillanatban szerintem stagnál. Pihennek az emberek, dolgoznak, bármi egyebet csinálnak, de szeretnénk, hogyha ezzel új alkotások jelennek meg, ugye, mint az Assembly 2006-on, amikor egy Amiga demo volt a parti győztes. Én amigás vagyok, 9 éves korom óta foglalkozok számítástechnikával, Commodore 64-el, Amigával, Macintosh-al, illetve PC-vel, egyéb oprendszerekkel, és szeretem az Amigát.
Téged igazából az itt lévő emberek leginkább, mint ősüreg demószínert ismernek. Mióta vagy te benne a demószínben? Hát elég régen, igazából olyan 90-es évek eleje óta, és így aktívan partikra 95 óta járok. Egyébként írtam egy elég nagy könyvet erről az egész szubkultúráról, ami sajnos Magyarországon nem jelent meg, mert itt nincs rá igény. Egyébként már angolul, németül, finnül megjelent, most készül a második kötete. Igen, valóban elég régen vagyok itt, és hát ez körülbelül a 78. parti, amire életemben ellátogatok. Nagyon szeretem ezt a világot. A Magyarországon foglalkozik rajtad kívül más valaki ilyen mélyrehatóan a demószín történetével, vagy egyáltalán ezzel az egész szubkultúrával? Magával a tematikus rendszerezéssel és az anyagoknak a dokumentálásával nem foglalkozik tudtommal senki, sőt a világon nagyon kevesen. Ez az egyetlen igazi könyv a demószín történetéről. Volt egy körülbelül 70 oldalas kis füzetecske, amit egy finn társaság adott ki, de az nem igazán mélyreható tanulmány volt. Amennyire tudom, én vagyok az egyetlen, aki ilyen szinten, de gyakorlatilag mindenki, aki itt van, öreg arcok, azok mind emlékeznek ezekre a dolgokra, és össze tudják szedni az emlékeiket, csak hát ezek nincsenek leírva. Hogy érzed magad most ezen a partin, te mint régi demószíner? Pontosan úgy, ahogy a többi régi demószíner, nagyon jó látni a régi arcokat újra, akikkel még 10 évesként együtt buliztunk, együtt vertük egymást szarrá Doomban, mert akkor még az volt, együtt rúgtunk be. Tudok mutatni itt nagyon meredek arcokat, akik annak idején, szóval ezeken a bulikon azért, amikor mi 10 évesek voltunk, azért elég meredek dolgok mentek, 90-es években főleg, hát most már persze csak egy kis konszolidált összeülünk, iszogatunk. Demószín kialakulásához egy bizonyos pillanat kellett a történelemben, és egy bizonyos kulturális közeg, ami az európai 90-es évek, és hangsúlyozottan Európa, tehát nem vettem, hogy például az Egyesült Államokban alig nagyon kis demószín volt. Ez akkor tudott kialakulni, ez ma nem tud kialakulni, ma már a számítógépek sem támogatják annyira a kreatív tevékenységet, mint akkor egyszerűen nem késztetik arra az embert, hogy valamit csináljon a gépével, hiszen mindent készen kap. Ez pont olyan, mint a motorozás. Tehát ha az ember egy olyan világban nő föl, amikor a motort még magának kell bütykölgetnie, stb., akkor ez egy olyan szubkultúrát alakít ki, körülött egy olyan világba kerül. Ma az ember készen megveszi a motort és ráül. Ennyi. Ez nem csak egy kulturális korszakhoz, hanem egy történelmi korszakhoz is kötődik. Tehát egy olyan, hogy úgy mondjam, egy világhangulathoz, ami a 90-es években uralkodott, ez a 20. század végi boldog békeidőkhöz. Ugye ma már ugye 2000-es években egy nagyon ideges kort élünk, ma már az emberek sokkal bizalmatlanabbak egymással, ez nem kedvez a kultúrák kialakulásnak, a közösségek kialakulásának. Ma már nem történik ilyesmi, elképzelhetetlen, hogy egy számítógépes rendezvényen két vadidegen srác összetalálkozik, és szia, neked is PC-d van, ja, hozom a vinyómat, vegyünk át játékokat. Ilyen ma már nincsen. Tehát a számítógép ez egy olyan hétköznapi használati tárgy lett, mint a televízió. Senki nem megy oda a másikhoz, hogy neked is van televíziód. Mi lenne ahhoz szükséges, hogy újra ilyen kis zseniképző közeg kialakuljon? Tehát akkoriban látszik az, hogy tényleg aki akkor annó demószíner volt, az most vagy videójátékfejlesztő, vagy valami nagyon elit dologban, valami elit projektben dolgozik. A mostani fiatalokat mivel lehetne szerinted inspirálni arra, hogy kreatív módon gondolkozzanak, hogy valamilyen kreatív foglalkozást válasszanak? Hát ahhoz egy olyan közeg kellene, tehát olyan számítógépek, aminek korlátaik vannak, amin nincs minden készen, és amin nem árasztja el az embert a tartalom, hogy csináljon valamit. Bármilyen dolog, ami sok mindenre képes, de ahhoz, hogy kihozzuk belőle ezt a sok minden, dolgozni kell vele, az kreativitásra inspirálja az embert. Gondoljunk például az autotuningolókra, ők se véletlenül vannak. Ha minden autó 500-zal menne, nem lennének autotuningolók, akkor mindenkinek ilyen autója lenne. Nem hiszem, hogy ezt ma föl lehetne támasztani, bár vannak olyan mindenféle szakmai közösségek, ahol van valami hasonló fejlődés, gondolok itt webprogramozásra például, nagyon sok tehetséges webprogramozó fiatal srác van, de ez már nem ugyanaz. Tehát az egy script nyelv, az fényévekre van attól, amit mi csináltunk. Hát ami itt fölhalmozódott most az évek során a demószínen, ez a programozásnak, a számítógépes művészeteknek egy olyan magas iskolája, amit semmilyen más szubkultúra, semmilyen más közeg nem tud reprodukálni. Ez egyedülálló az emberiség történelmében.
Sokkal több ember jött, mint amire számítottunk. Én mondjuk ebből a szempontból kicsit pessimista voltam, de inkább jobb félni, mint megijedni. Rengeteg ember jött, olyan arcok, akik 1000 éve nem voltak partin, rengeteg külföldi. Nagyon-nagyon jól szórakoznak, legalábbis én azt remélem. Úgy tűnik egyenlőre, mint egy külső szemlélőnek, bár nem tudom, mennyi lehetek ebben objektív. Eddig jók a leadott anyagok, szóval eddig jó, eddig pozitív. Nagyon-nagyon jól sikerült kis partiról van szó, itt még tűzijáték is volt, ugye? Még vagyunk rá, hogy ezt is meg tudtuk szervezni. A lengyelek egyébként azt hitték, hogy nekik szól, mert megnyerték a Wii kompót. Lengyel-magyar Wii kompó volt az első, nem tudom mennyire hivatalos, de 4-2-re ők nyertek, jövőre azért próbáljuk majd felgyúratni a mi embereinket is ebből a kategóriában. Jövőre indulok én is. Hát szervezés szintjén ez a Wii kompó meglepő módon bejött, tehát ez egy ilyen vaktában előtt valami volt, hogy meglátjuk, hogy bejön-e. Kiadott munkák szintjén pedig ez a 256 byte kompóban ez például eddig, de most így nem akarom lelőni, hogy mi jön még. Ezért szerintem már láttad őket, ugye? Hát kénytelen vagyok, mert meg kell nézni, hogy futnak-e. Tehát meg kell nézni, hogy minden rendben van-e. És a színvonal, tehát így az előzőkhez képest? Tartjuk. Tehát így most nem merek mondani semmit, mert ugye mindenkinek megvan a maga ízlés preferenciája. Szokásos, azt kell, hogy mondjam, szokásos. Tehát, hogyha valaki megnézi, akkor mondom gusztus dolga. Tehát reméljük idén is lesz olyan, ami ilyen nemzetközi mezőnybe jut. És ha valaki netán lemaradt, ugye hát sokan lemaradtak, mert akik nincsenek itt, azok most nem maradtak, ők hol tudják ezt a dolgot nyomon követni, hol tudnak utána bekapcsolódni, megnézni azt, hogy mik voltak itt? www.scenehub mindenképpen, és www.functionhu a parti honlapja. A Scenehun ott inkább ilyen beszélgetés lehet erről folytatni. Ha esetleg valaki itt volt, az hozzászólt, valaki nem volt, kérdezhet. Le lehet tölteni az anyagokat, lesznek róla ilyen kritikák, stb. Tehát a Functionhu pedig ténylegesen valószínűleg az lesz, hogy aki csinál képeket, azt odalinkeljük. Ha a kiadott munkákat kitesszük, ha valaki csinál videót, kirakjuk, ha valaki ír party reportot, akkor azt kirakjuk. Hát az inkább ilyen adathalmaz lesz, a Színhú az pedig a közösségi része. Jövőre? Miért ne? Most egy héttel ezelőtt ezt megkérdezed, akkor az arcodba vágom, hogy soha. Tehát így még egyszer nem. De most megint olyan szituáció van, hogy most belefér. Sőt, hogyha jól látom, akkor pörögtök, igazából pörög itt mindenki. Igen, eddig jó, eddig szép. Tehát így most látva azt, hogy hirtelen milyen emberek tűntek elő a semmiből, ilyen 93-ban megfordult utoljára emberek, azt hiszem, hogy van kinek csinálni.